És akkoriban azt hitték, hogy az állapotom nem rákos. A műtét sikeres volt, azonban a műtét utáni vizsgálatok kimutatták, hogy a rák. Catherine rosszul érezte magát, apró változások történtek, amelyek mind őt, mind Williamet aggasztották. Az orvosok sürgős vizsgálatot javasoltak abban a reményben, hogy gyorsan választ kapnak a kérdésekre. De amikor megérkeztek az eredmények, a terem elcsendesedett. Nem erre számítottunk, ismerte el az egyik szakember, és nagy csend honolt a levegőben. Mit mutatott a vizsgálat, lehet komoly, hogyan érintheti ez Catherine-t? A családját és a tőle függő gyerekeket William lesújtva állt, és egy olyan sokkoló felfedezéssel küzdött, amire senki sem számíthatott. Egyetlen vizsgálat egy szempillantás alatt megváltoztatta az életüket. Egy reggel, ami mindent megváltoztatott, Catherine azon a kedden úgy ébredt, hogy semmi oka nem volt arra, hogy bármi másra számítson. Az évek során több tucat orvosi vizsgálaton vett részt. Mindegyiket gondosan és alaposan, de egyik sem okozott soha igazi aggodalmat. Ez a reggel eleinte ugyanígy érzett. Kényelmes ruhát viselt, és egyszerűen hátra kötötte a haját. William már ébren volt, az ágy szélén ült, kezében a telefonjával, és az alig elolvasott üzeneteket lapozgatta. Fáradtnak tűnt. De halványan elmosolyodott, amikor a lány elkapta a tekintetét. A kórházba vezető út nyugodt volt. Hétköznapi dolgokról beszélgettek, a gyerekek időbeosztásáról és a hétvégi tervekről. William lazán fogta a kezét, miközben átsétáltak a különbejáraton. Catherine érzett valamit, amit nem tudott megnevezni, egy csendes érzést, amit nem tudott megmagyarázni, de félretolta. Ezek a gondolatok semmit sem jelentettek. A vizsgáló világos és steril volt. Halványan fertőtlenítőszer szaga terjengett. Az orvos melegen üdvözölte őket, kezet rázott mindkettőjükkel, mielőtt a vizsgálóasztal felé intett. Catherine hátradőlt, és igyekezett egyenletesen lélegezni. A vizsgálat a szokásos módon kezdődött. Halk kattanásokkal és a zümmögéssel. Percekig semmi sem tűnt rendellenesnek. Az orvos lassan mozgatta a berendezés tekintetét, a képernyőre szegezte, és apró, rutinszerűnek tűnő megfigyeléseket mormolt. Catherine a mennyezeti csempéket bámulta, és némán számolta őket. William a közelben ült, a térde kissé remegett, de az arca semleges maradt. Aztán valami megmozdult. Az orvos elhallgatott, és a beszéd magától értődött. Szavai rövidebbek és óvatosabbak lettek. Catherine azonnal észrevette. Kissé elfordította a fejét, hogy a doktor arcát lássa. Az arckifejezés megváltozott. Már nem volt nyugodt. William is észrevette. A térde remegett, az egész teste mozdulatlanná dermedt. Az orvos ismét ugyanarra a területre vitte a műszert, kicsit erősebben nyomva. Catherine nem szólt semmit. Catherine megpróbált nyugodt maradni, hangja halk volt, amikor végre megszólalt. Megkérdezte, hogy minden rendben van-e. Az orvos nem válaszolt közvetlenül. Ehelyett azt mondta, hogy egy részletesebb vizsgálatot szeretne, csak hogy biztos legyen benne. Biztos volt benne, amit Catherine gondolt, de nem kérdezte meg. William arca megfeszült. Összeszorult az állkapcsa. Ő sem kérdezősködött, de a hallgatása nehéznek érződött, mint egyfajta pánik. A nővér halkan belépett a szobába, és kérdés nélkül hozott be további felszerelést. A feszültség úgy fokozódott, mint az üveg mögötti nyomás. Catherine szíve hevesebben kezdett vert. Arra koncentrált, hogy a kezeit lazán tartsa az oldala mellett. Az orvos most már nagyobb koncentrációval dolgozott, mozdulatai megfontoltak és lassúak voltak. William felállt a székéről, és közelebb lépett az asztalhoz. Nem érintette meg Catherine-t, de a jelenléte ott volt szilárdan és rémülten. Aztán elérkezett a pillanat, ami mindent valósággá tett. A doktornő hátralépett a berendezéstől, udvariasan elnézést kért, és kiment a szobából. Azt mondta, hogy egy másik szakorvossal kell konzultálnia. Catherine és William magukra maradtak a világos, zümögő szobában. Egyikük sem szólt semmit. Catherine a csukott ajtót bámulta. William rámerett. Ez már nem volt megszokott. A levegő ritkábbnak érződött. A falak közelebb álltak. Catherine William keze után nyúlt, aki erősen megszorította, túl erősen. Vártak. A másodpercek percekké nyúltak.
Minden megváltozott, és mindketten tudták ezt, bár még senki sem mondta ki azokat a szavakat, amelyek tagadhatatlanná tették volna. De mit találtak a második vizsgálat során? És miért rendült meg William de az? A vizsgálat, ami sokkolta Williamet. Catherine-t egy hosszú műanyag és tisztítószerszagú folyosón át egy másik szobába vitték. Az új helyiség nagyobb és hidegebb volt, tele olyan gépekkel, amelyek komolyabbnak tűntek, mint bármi, amit korábban látott. William szorosan a nyomában volt keze, rövid ideig a vállán pihent, miközben sétáltak. Igyekezett erősnek látszani a nő előtt, nyugodtnak és biztosnak látszani a lépteinél. De Catherine érezte a belőle sugárzó feszültséget, mint a hőt. Utasítás nélkül felmászott az új vizsgálóasztalra. A papír meggyűrődött alatta. További szakemberek jelentek meg az ajtóban, most már 3, mindegyikük udvariasan bólintott, de alig szólt valamit. Catherine keze enyhén remegni kezdett. Összehajtotta őket az ölében, és laposra nyomta. Az új vizsgálat más hangokkal kezdődött, élesebbekkel és kitartóbbakkal. A vezető orvos közel állt a képernyőhöz, és előrehajolt. Bibikben épek szürke és fehér árnyalatokban jelentek meg. Catherine az orvos arcát figyelte a képernyő helyett. Nem értette a képek jelentését, de a kifejezéseket igen. Az orvos szeme összeszűkült. Az egyik kéz lassan felemelkedett, hogy a képernyőn lévő valamire mutasson. Egy halvány alakra, ami sötétebbnek tűnt a körülötte lévő területeknél. A többi specialista közelebb lépett, hogy megvizsgálja. Az egyikük oldalra billentette a fejét, a másik keresztbe fonta a karját. A vezető orvos körberajzolta az ujjával az árnyékot, gondosan végigkövetve a széleit, de egyelőre nem volt hajlandó megnevezni. Nem volt hajlandó nevet adni neki. William nem tudott tovább hallgatni. Határozott volt a hangja, bár a szélein remegett. Tisztaságot követelt. Megkérdezte, mit néznek és mit jelent az. A doktornő felé fordult arca nyugodt, de fáradt volt. Ragaszkodott hozzá, hogy további vizsgálatokra van szükség, mielőtt bárki bármi véglegeset mondhatna. Ez a bizonytalanság jobban megrázta Williamet, mint egy egyenes választ tette volna. Tényeket akart, még a szörnyűeket is, mert a tények ellen lehet harcolni. A csend és a várakozás olyan volt, mint a fulladás. Catherine megpróbálta oldani a hangulatot egy apró megjegyzéssel arról. Milyen hosszúra nyúlt a reggel, de a gondolatai félúton összeomlottak. Senki sem mosolygott. A szoba kisebbnek tűnt. Catherine-t megkérték, hogy pihenjen egy szomszédos szobában, amíg az orvos 4 szem közt beszél Williammel. Halkan tiltakozott, mondván hallani akarja, bármit is akarnak mondani, de William megérintette a karját, és azt mondta, hogy csak egy pillanat. Tudta, hogy hazudik. Egyedül ült egy párnázott széken, és a kezeit bámulta. A másik szobában William 2 vezető specialistával ült szemben, akik mélységesen aggódónak tűntek. Arckifejezésük professzionális, de nem barátságtalan volt. Egy táblagépen lévő képeket mutattak neki. Ugyanarra az árnyékra mutatva, amelyet Catherine a nagyobb képernyőn látott. Gondos nyelvezettel magyarázták el az anomáliát, a lehetséges okokat megvitatva, anélkül, hogy egyetlen magyarázatot is elköteleztek volna. A használt szavak homályosak, de ijesztőek voltak. Szokatlan növekedés, szokatlan minta, sürgős kivizsgálást igényel. Minden egyes mondat kőként csapódott Williamnek. Érezte, hogy a mellkasa összeszorul, a légzése felületessé és nehézkessé válik. Küzdenie kellett a megfelelő kérdések feltevésével, azokkal, amelyek valódi válaszokat tárnak fel. De az elméje lomha és zavart volt. Az orvosok a 2 kezüket az asztalon keresztbe téve magyarázták el neki a lehetőségeket. Egyes kimenetelek enyhék voltak, mondták, mások súlyosak. Nem tudták megmondani, melyik a valószínűbb, amíg további eljárásokat nem végeztek el. Azonnali kontrollvizsgálatokat javasoltak, lehetőleg napokon belül. Az egyik orvos a biopszia szót említette, egy másik a megfigyelési protokollokat említette. Az érzelmi súly egyszerre érte Williamet. Nem egyetlen érzés volt, hanem sok egyszerre zúdult rá. Félelem Catherine-ért. Düh a bizonytalanság miatt. Bűntudat, amiért valahogy nem védte meg, ettől pedig tudta, hogy ennek semmi értelme. Bólintott az orvosoknak, anélkül, hogy igazán hallotta volna az utolsó szavaikat.
Amikor felállt, hogy elhagyja a szobát, elgyengültek a lábai. Egy pillanatra az ajtófélfának támaszkodott, mielőtt visszasétált oda, ahol Catherine várakozott. A lány felnézett. Amikor a férfi belépett, tekintete a férfi arcát fürkészte. A férfi megpróbált mosolyogni, de nem sikerült neki. Azonban még ennél is szívszorítóbb volt Catherine érzelmi összeomlása, amikor meglátta William arcát. Catherine összeomlása. William visszatért a kis szobába, ahol Catherine várt. Lassú és megfontolt léptekkel. Próbálta leplezni a pánikját arckifejezését, valami semleges és nyugodt arckifejezésre erőltette. De már az erőfeszítés is elárulta. Catherine felnézett abban a pillanatban, hogy belépett. Olyan figyelemmel tanulmányozta az arckifejezését, mint amilyet az évek során mélyen ismert valakit. Mielőtt egyetlen szót is szólt volna, mindent látott a szemében. A félelem ott volt benne, nyersen és félreérthetetlenül. A bizonytalanság ott volt a fejében, nehéz és folytogató. Egy pillanatig mozdulatlanul ült kezével a szék szélét markolászva. Aztán halk, de szívszorító hangon szólalt meg. Ez rossz, ugye? Kérdezte. Nem igazán kérdés volt. William gyorsan odalépett hozzá, és letérdelt, hogy a tekintetük egy vonalban legyen. Megpróbálta megnyugtatni, megfogta a kezét, és szorosan megfogta. Azt mondta neki, hogy még nem tudnak semmi biztosat. Azt mondta, az orvosok óvatosak. És hogy a további vizsgálatok majd tisztázzák a helyzetet. De a hangja remegett minden erőfeszítése ellenére, hogy uralkodni próbált rajta remegett. Catherine hallotta a szavai mögött rejlő félelmet. Először halkan sírni kezdett. Könnyek folytak le az arcán hangtalanul. Aztán remegni kezdett a válla. Rövid, szaggatott zihálással vette a levegőt. William a karjaiba húzta, és olyan szorosan tartotta, ahogy csak tudta. Arcát a férfi vállához nyomta, és hagyta, hogy darabokra hulljon. Mindketten rettegtek az ismeretlentől, attól, hogy mi jöhet ezután, minden szörnyű lehetőségtől, amelynek még nem volt alakja. Néhány perc múlva Catherine hátrahúzódott, és remegő ujjakkal megtörölte a szemét. Az arca vörös és feldagadt volt. William elsimított egy hajtincset a homlokából. Csendben ültek együtt, egyikük sem tudta, mit mondjon. Végül Catherine újra megszólalt. Azt mondta, hogy senki mást ne értesítsenek, sem a gyerekeket, sem a családjaikat, sem a személyzetet, amíg többet nem tudnak. William azonnal beleegyezett. Lehetetlennek tűnt, hogy hangosan kimondják ezeket a szavakat másoknak. Túl valóságossá tenne mindent. Úgy döntöttek, hogy egyelőre egyedül cipelik ezt a súlyt. Egy pillanatnyi közös csend telepedett rájuk, nehéz és mély, mintha a talaj megremegne a lábuk alatt. Minden ismerős hirtelen instabilnak tűnt. William ragaszkodott hozzá, hogy ő vezessen. Miután elhagyták a kórházat. Catherine nem vitatkozott. Beült az anyósülésre, és lassan becsatolta magát, mozdulatai óvatosak és megfontoltak voltak. William beindította a motort, és kihajtott a forgalomba. A kocsi fájdalmasan csendes volt. Nem szólt zene, egyikük sem szólt. Catherine kibámult az ablakon, az elsuhanó utcákra figyelte, ahogy az emberek a járdákon sétálnak, és a buszmegállókban várakoznak. Az életük olyan egyszerűnek és érintetlennek tűnt. Hirtelen távolinak érezte magát mindezektől. Gondolatai az orvosok által említett lehetőségekre terelődtek. A gyerekekre gondolt arcukon ragyogott, mit sem sejtő volt a közérzetük. Emlékezett a velük töltött legutóbbi pillanatokra. Az apró ígéretekre, amelyeket a jövőbeli utazásokkal és nyaralással kapcsolatban tett. Vajon betartja ezeket az ígéreteket? A kérdéstől összeszorult a gyomra. William bütykei elfehéredtek a kormányon. Olyan erősen szorította, hogy fájni kezdett a keze. Néhány másodpercenként Catherine-re pillantott, az arcát vizsgálgatta, figyelve az összeesés veszélyét. Sápatnak és távolinak tűnt, mintha egészen máshol lenne. Félúton hazafelé Catherine hirtelen elájult. Szédülés öntötte el, és a látása elhomályosult. Megparancsolta Williamnek, hogy álljon meg. A férfi azonnal lehúzódott az autóval egy keskeny útpatkára. Catherine kinyitotta az ajtót, kihajolt, és mélyeket szippantott a friss levegőből. William kikapcsolta a biztonsági övét, és átnyúlt, hogy megtámassza. Percekig ültek ott, a motor halkan járt. Az autók száguldottak el mellettük az úton.
Amikor végre hazaértek a ház, pontosan úgy nézett ki, ahogy azon a reggelen hagyták. Ugyanazok a szobák, ugyanazok a bútorok, ugyanaz a fény árad be az ablakokon. De most minden másnak tűnt. Együtt álltak a bejárati csarnokban, némán, idegeneknek érezték magukat egy ismerős térben. A falak mintha összeszűkültek volna, a levegő ritka volt. Catherine lassan felsétált a lépcsőn a hálószobájuk felé. William követte minden lépését, figyelte attól tartva, hogy elesik. A végtelen gondolatok éjszakája. A gyerekeket lefektették anélkül, hogy bármit is elárultak volna. Catherine a szokásos szelíd hangján olvasott fel meséket, homlokon csókolgatta a gyerekeket és takarókat terített a vékony vállakra. William az ajtóban állt és figyelte őket, karjait szorosan keresztbe fonta a mellkasa előtt. A gyerekek nem vettek észre semmi rosszat. Nevettek és kértek még egy mesét, még egy pohár vizet, még egy ölelést. Catherine mindent megadott nekik, amit kértek, mosolya soha nem halt meg. Pedig olyan volt, mintha maszkot viselne. Amikor az utolsó lámpát is lekapcsolták, és az utolsó ajtót is becsukták, a színlelés véget ért. Catherine visszavonult a hálószobájukba, és csendben leült az ágy szélére. Nem gyújtott fel egyetlen lámpát sem. Az egyetlen fény a folyosóról jött, hosszú árnyékokat vetve a padlóra. Az ölében tartott kezeit bámulta, lassan forgatva őket, mintha most látná őket először. William az ajtó közelében állt, és a félhomályban figyelte, teljesen tehetetlennek érezve magát. Szeretett volna mondani valami vigasztalót, valami erőset és biztosat, de minden szó, ami eszébe jutott, üresnek és haszontalannak tűnt. Közelebb lépett és leült mellé, mérföldeknek tűnő távolságot hagyva közöttük. Catherine hangja olyan halkan jött, hogy majdnem elvétette a figyelmét. Mi van, ha... kezdte, de nem tudta befejezni. William pontosan értette, mit kérdez. Mi van, ha a legrosszabb igaz? Mi van, ha a tesztek megerősítik a legmélyebb félelmeiket? Mi van, ha fogy az idő? Félbeszakította, mielőtt a lány kimondhatta volna, hangja élesebb volt, mint szerette volna. Azt mondta neki, hogy ma este nem fogják megbeszélni a legrosszabb lehetőségeket, amíg többet nem tudnak. A beszélgetés nem változtat semmin, csak nagyobbá és nehezebbé teszi a félelmet. Catherine bólintott, de nem szólt semmit. Szeme ismét megtelt könnyel. Sokáig ültek együtt a sötétben. Végül William megfogta a kezét, és erősen megfogta. Megígérte, hogy bármivel is néznek szembe együtt, bármi is történjék, ezután bármilyen nehéz vagy ijesztő, nem egyedül fognak szembenézni vele. Catherine visszaszorította a kezét, és azt suttogta, hogy hisz neki. Lehúnyta a szemét, és csendben imádkozni kezdett, ajkai hangtalanul mozogtak. Erőért, tisztánlátásért, irgalomért imádkozott. Erőért, tisztánlátásért, irgalomért imádkozott. Imádkozott a gyermekeiért és Williamért. Időért imádkozott. William nézte, ahogy imádkozik, és érezte, hogy valami eltörik benne. Óvatosan felállt és kilépett a folyosóra, majdnem becsukva maga mögött az ajtót. Pár lépést hátrébb ment, és a hátát a falnak nyomta, aztán teljesen összeomlott. Néma zokogás rázta a vállát. Mindkét kezével eltakarta az arcát, és hagyta, hogy darabokra hulljon, ahol Catherine nem láthatta, de ez a fájdalom csak a kezdet volt. A szakorvos figyelmeztetése majdnem romba döntötte a világukat. A szakorvos figyelmeztetése? Másnap visszatértek az orvosi intézménybe, egy szürke reggeli ég alatt, amely esőt ígért, de nem hozott. Catherine alig aludt. Nehéz és égő volt a szeme, de erőt vett magán, hogy elvégezze a készülődés lépéseit. William egyáltalán nem aludt. Az éjszakát az ágyuk melletti széken ült, figyelte a lány lélegzetét, rettegve attól, hogy mit hoznak az elkövetkező órák. Újra csendben autóztak, ugyanazon az útvonalon, mint korábban. De most minden másnak tűnt. Minden épület, minden utcasarkok olyan érzések voltak, mintha egy olyan utazás részei lennének, amelyre nem akartak menni. Catherine Ann azonnal további vizsgálatoknak vetették alá magát, amint megérkeztek. Az ápolónők kedvesek, de hatékonyak voltak, gyakorlott könnyedséggel mozgatták egyik szobából a másikba. Először a vérvizsgálatok következtek, a tűt a karjába csúsztatták, miközben ő elfordította a tekintetét. Aztán újabb képalkotás, különböző gépek, különböző hangokkal. Minden vizsgálat tovább tartott, mint az előző.
A technikusok arra kérték, hogy tartsa vissza a lélegzetét. Maradjon teljesen mozdulatlanul és forduljon kissé balra. Kérdés nélkül engedelmeskedett minden utasításnak. William továbbra is a lány oldalához simult, és még akkor sem volt hajlandó elhagyni a szobát, amikor a személyzet azt javasolta, hogy talán jobban érezné magát a váróteremben. Egy pillanatra sem akarta elhagyni. Az orvosok igyekeztek megőrizni a professzionalizmust, de a légkör feszült volt. Mozdulataik gyorsak és céltudatosak voltak. Beszélgetéseik halkak és kódoltak voltak. Catherine érezte a sürgetést abban, ahogyan mozogtak, ahogy egymásra pillantottak, amikor azt hitték, hogy nem figyelnek. Egy vezető tanácsadó csatlakozott hozzájuk a délelőtt közepén, egy magas, őszhajú nő, akinek a hírnevéről Catherine már korábban is hallott suttogva. Jelenléte annak a jele volt, hogy az ügy komoly, fontos és érdemes valakinek a figyelmére a legfelsőbb szinten. Catherine gyomra összeszorult, amikor a konzultáns belépett a szobába, és határozott készfogással bemutatkozott. Az eredmények teljes feldolgozása órákig tartott. Újabb hosszú, folytogató várakozás terült el előttük. Catherine-t és Williamet egy halványkék falu kényelmetlen székekkel berendezett különálló rendelőbe vezették. Közöttük a kisasztalon egy doboz papír zsebkendő állt. Valaki szándékosan helyezte oda. William rábámult, és érezte, hogy összeszorul a mellkasa. Szótlanul ültek. Catherine lehúnyta a szemét, és a fejét a falnak döntötte. William a fali órát figyelte, a másodperc mutató gyötrő lassúsággal ketyeg előre. A percek óráknak tűntek, az órák napoknak. Egy ápolónő teát és szendvicseket hozott nekik, amelyekhez hozzá sem nyúltak. William felállt és felalá járkált a kis szobában, keze mélyen a zsebébe süllyesztve. Catherine tökéletesen mozdulatlan maradt, lélegzete lassú, és kimért, mintha a túl sok mozgás összetörhetne benne valami törékeny dolgot. Az iskolában lévő, mit sem sejtő biztonságban lévő gyerekekre gondolt. Minden olyan hétköznapi pillanatra gondolt, amit magától értetődőnek vett. Reggeli az asztalnál, esti mesék, séták a kertben. Vajon lesz-e elég ideje még több ilyen pillanatra? A gondolattól összeszorult a torka. Végül kinyílt az ajtó. Egy kiváló szakember érkezett egyik hóna alatt, egy mappával, a másikban egy táblával. Hangneme gondos és megfontolt volt. Minden szót precízen választott meg, mintha minden szótagnak visszavonhatatlan súlya lenne. Leültek Catherine-nel és Williammel szemben, és a táblagépet az asztalra helyezték közéjük. A képernyőn olyan képek jelentek meg, amelyeket Catherine nem értett teljesen, de eleget megértett. A szakember beszélni kezdett. Felfedték, hogy az anomália valós és azonnali beavatkozást igényel. Nem hiba volt, nem téves riasztás. Ott volt, tagadhatatlanul cselekvést követelve. A szakorvos egyelőre nem tudta megerősíteni a pontos diagnózist. További vizsgálatokra volt szükség, de a lehetőségek riasztóak voltak. Felsorolták a lehetséges kimeneteleket klinikai távolságtartással, végigmenve a kezelhetőtől a katasztrofálisig terjedő forgatókönyveken. Kezelési útvonalakat is megbeszéltek. Sürgős döntéseket kellett hozni napokon, nem heteken belül. Catherine arca kifehéredett, miközben hallgatta, ajkait összeszorította. William olyan erősen szorította a kezét, hogy kifehéredtek az ujjpercei. Nem vette észre, hogy fájdalmat okoz neki. Nem mondta neki, hogy hagyja abba. Az orvos biopsziát vagy sebészeti vizsgálatot javasolt következő lépésként. Részletesen elmagyarázták az eljárást, és az eredmények várható időpontját. A szavak hideg vízként öntötték el Catherine-t. Érezte, hogy bólint beleegyezve olyan dolgokba, amelyeket még nem dolgozott fel teljesen. William légzése egyre felületesebbé vált, miközben hallgatta. Látása elhomályosult a szélein. Kényszerítette magát, hogy összpontosítson, kérdéseket tegyen fel, jelen legyen Catherine számára, annak ellenére, hogy minden ösztöne azt súgta, hogy meneküljön el ebből a szobából, és soha ne jöjjön vissza. Amikor a specialista befejezte a beszédet, csend lett úrrá közöttük. Catherine végre megszólalt, alig hallhatóan suttogva. Megkérdezte, mikorra lehet időpontot egyeztetni a beavatkozásra. A szakorvos ellenőrizte a tablettát, és azt mondta, hogy 48 órán belül tudják intézkedni.
Catherine ismét bólintott. Halkan udvariasan megköszönte az orvosnak, mintha csak valami rutinszerű, jelentéktelen dologról beszélgettek volna. William felállt, amikor a szakorvos kiment a szobából. Elfordult Catherine-től, és tenyerét a falhoz szorította. Fejét lehajtotta, vállai remegtek. Catherine felállt, odalépett hozzá, és hátulról átkarolta. Sokáig álltak így átölelve egymást egy félelemtől és fertőtlenítő szertől illatozó szobában, tudván, hogy a legnehezebb rész még hátra van. Életük leghosszabb várakozása. Catherine jóval azután is a rendelőben ült, hogy a szakorvos elment, és arra a helyre merett, ahol az orvos ült percekkel korábban. A szék most üres volt, de a szavak még mindig füstként lebegett a levegőben. Döntenie kellett, hogy aláveti-e magát az invazív vizsgálatoknak. Az eljárás nem volt egyszerű. Kockázatokkal, fájdalommal, felépülési idővel járt, és végül semmi garancia nem volt rá, hogy a válaszok azok lesznek, amiket hallani akart. William mellette ült, állkapcsa megfeszült. Kezeit olyan erősen összekulcsolta, hogy az ujjai elsápadtak. Teljesen ketté szakadt. Egy része kétségbe esetten vágyott válaszokra, konkrét tényekre, amelyekkel szembenézhetnek és harcolhatnak, de egy másik része jobban félt az eredménytől, mint bármi mástól az életében. Magukban vitatkoztak abban a kis szobában halványkék falakkal és pislákoló mennyezeti lámpákkal. Mindketten elérzékenyültek, de kétségbe esetten próbáltak racionálisak maradni. Catherine szólalt meg először, hangja nyugodt, de törékeny volt. Azt mondta, meg kell érteniük, mivel állnak szemben. A beavatkozás nélkül bizonytalanságban élnének. A remény és a rettegés csapdájában előre nem jutnának. William halkan válaszolt, és megkérdezte, hogy vajon valóban jobb lenne-e tudni az igazságot. Mi van, ha az igazság elviselhetetlen? Mi van, ha maga a beavatkozás okoz kárt? Mi van, ha megtudnak valamit, amit nem lehet helyrehozni? A kérdései nem vádak voltak. Hangosan kimondott félelmek nyersen és szűretlenül. Catherine teljesen felé fordult. Vörös, de tiszta tekintetű volt. Azt mondta neki, megérti a félelmét, mert ő is érzi minden perc, minden másodpercében. De a tudás nélküli élet rosszabbnak tűnt, mint bármilyen igazság, amivel szembesülhettek. Tudnia kellett, mi történik a saját testében. Információk nélkül nem tudott tovább lépni. Nem tudott terveket szőni, nem tudta megvédeni a gyermekeiket, és nem tudta felkészülni arra, ami ezután következett. William figyelt, és érezte, ahogy valami megreped benne. Lassan bólintott, a torka túl összeszorult ahhoz, hogy megszólaljon. Catherine a kezéért nyúlt. Erős volt abban a pillanatban, de remegtek az ujjai. Azt suttogta, hogy fél. A beismerése megtört valamit Williamben. Magához húzta és átölelte, mindketten csendben hallgattak, tudván, hogy a döntés már megszületett. William megpróbálta horgonya lenni, még akkor is, ha úgy érezte, hogy belülről fuldoklik. Azt mondta neki, hogy minden lépésnél ott lesz. Megígérte, hogy a nő nem fogja mindezt egyedül átélni. Catherine a vállára hajtotta a fejét, és becsukta a szemét. Sokáig ültek így erőt merítve egymásból olyan módon, ami egyszerre volt természetes és szívszorító. Catherine végül hátralépett, és megtörölte a szemét. A hangja most már határozottabb volt. Azt mondta, tudnia kell az igazságot függetlenül attól, hogy milyen nehéz lesz a beavatkozás. William ránézett, és olyan bátorságot látott benne, amilyet nem tudott volna felmutatni. Egyetértett. Együtt álltak fel, és elhagyták a szobát, hogy megkeressék a nővért. És megbeszéljék a következő sürgős lépést. A beavatkozást 2 nappal későbbre időzítették. Ez a 48 óra furcsa, a normalitás és a rettegés homályában telt. Catherine a mindennapi életmenetét élte. Reggelit készített, segített a házi feladatban, részt vett egy megbeszélésen, és a megfelelő pillanatokban mosolygott. De mindezek alatt a félelem úgy élt, mint egy második szívverés. William állandóan figyelte az arcán az összeomlás jeleit fürkészve, de a lány olyan erővel tartotta magát, ami megdöbbentette és megrémítette. A beavatkozás előtti éjszakán egyikük sem aludt. Egymás mellett feküdtek az ágyban, kézen fogva a sötétben, és nem szóltak semmit, mert nem volt több mondani valójuk. Catherine kora reggel esett át a beavatkozáson.
A kórház csendes volt, amikor megérkeztek a folyosók üresek és hidegek. William addig kísérte, ameddig csak engedték keze, egy pillanatra sem engedve el az övét. Amikor elérték az ajtót, amelyen már nem mehetett át, megállt és ránézett. Egy apró bátor mosolyt küldött felé, ami nem érte el a szemét. Aztán megfordult, és egyedül lépett ki az ajtón. William ott állt, és addig nézte, amíg a lány el nem tűnt a szeme elől. Aztán megfordult, és a váróterem felé indult. William kint várakozott, és szüntelenül fel-alá járkált ugyanazon a folyosón. Léptei visszhangoztak az üres folyosón. Megpróbált leülni, de nem tudott nyugton maradni. Agyában minden lehetséges kimenetel, minden elfojtott félelem cikázott. Catherine-re gondolt, aki valahol az ajtókon túlfekszik, sebezhetően és egyedül. A gyerekeikre gondolt, akik még mindig semmit sem tudtak, akik az iskolában azt hitték, hogy ez is csak egy átlagos nap. Arra gondolt, hogy az élet egyetlen pillanat alatt megváltozhat. Hogy minden szilárd dolog törékennyé válhat minden figyelmeztetés nélkül. Egy nővér jelent meg, miután úgy tűnt, órák teltek el, pedig csak 40 perc volt hátra. Azt mondta Williamnek, hogy a beavatkozás a tervek szerint zajlott. Catherine lábadozik, és hamarosan láthatja. William megköszönte, hangja rekedt és bizonytalan volt. A nővér eltűnt az ajtóban. William folytatta a járkálást. Az orvosok majd elküldik a mintákat a szakorvosoknak elemzésre. Az eredmények időbe teltek napokba, esetleg egy hétbe. A várakozás még nem ért véget. Még csak most kezdődött. William találkozott egy szakorvossal, miközben Catherine még lábadozott. Az orvos egy idősebb férfi volt, kedves tekintettel és közvetlen modorral. Őszintén beszélt a kockázatokról, amelyeket Catherine vállalt, és a kockázatokról, amelyek még előtte állnak. Elmagyarázta, hogy mit fognak keresni a vizsgálatok, mit jelenthetnek a különböző eredmények, és milyen kezelési lehetőségek léteznek a különböző forgatókönyvek esetén. William figyelmesen hallgatott, kényszerítve magát, hogy befogadja azokat az információkat, amelyeket a szíve el akart utasítani. Kérdéseket tett fel a túlélési arányokról és a kezelés sikerességéről. A tanácsadó mindegyikre gondos őszintességgel válaszolt, soha nem szépítette a dolgokat, de soha nem vette el teljesen a reményt. Amikor a beszélgetés véget ért, William egyszerre érezte magát tájékozottabbnak és jobban megrémültnek, mint korábban. Órák teltek el, mire Catherine-t végre kigurították a kocsiból. Sápatnak és kimerültnek tűnt szemei tele voltak gyógyszerekkel. William azonnal odalépett hozzá, és megfogta a kezét. Gyengén megszorította, de nem szólt semmit. A nővér elmagyarázta a beavatkozás utáni ápolási utasításokat, a figyelendő jeleket, a már beütemezett kontrollvizsgálatokat. William mindenre bólintott, mindent fejből jegyezve. Catherine hazamehetett. William besegítette egy kerekesszékbe, és lassan végigtolta a kórház folyosóin. A lány hátrahajtotta a fejét, és becsukta a szemét. William szorosan fogta a kezét az egész hazaúton. Az utak mostanra forgalmasabbak voltak, a délutáni forgalom megtöltötte az utcákat hétköznapi emberekkel, akik mindennapi életüket élték. Catherine az anyósülésen szundikált. Lélegzete lassú és egyenletes volt. William óvatosan vezetett, kerülgette az egyenetlenségeket és lassan váltott. Amikor hazaértek, kisegítette a lányt a kocsiból és fel a lépcsőn. A lány bizonytalanul állt a lábán erősen, a férfinak támaszkodott. A férfi bevezette a házba, majd fel a lépcsőn a hálószobájukba. Teljesen felöltözve feküdt le, túl fáradt volt ahhoz, hogy átöltözzön. William egy takarót húzott rá, és leült az ágy szélére. Catherine röviden kinyitotta a szemét, és ránézett. Azt suttogta, örül, hogy vége. William hátra simította a haját a homlokából, és azt mondta neki, hogy pihenjen. A lány újra lehúnyta a szemét, és pillanatokon belül elaludt. William ült, és figyelte a lélegzetét, miközben gyengéden a karján pihent. Az ablakon kívül a délutáni fény kezdett halványulni. A ház csendes volt. A gyerekek hamarosan hazaérnek vacsorára, és házi feladatra számítva, és a családi élet megszokott ritmusát élvezve, ezt William megadja nekik. Amíg csak lehet,
Mindent a megszokott és biztonságos módon fog fenntartani. De ott ült Catherine mellett, és nézte, ahogy a mellkasa emelkedik és süllyed, és érezte, ahogy minden kimondatlan dolog súlya ránehezedik. Az eredmények majd jönnek, az igazság kiderül, és amikor ez megtörténik, az életük örökre megváltozik. Addig nem tehettek mást, mint vártak, reménykedtek, és minden megmaradt erejükkel egymásba kapaszkodtak. Az eredmények azonban hamarosan szertefoszlották ezt a reményt. Az eredmények, amelyek őket rombolták össze. A hívás csütörtök délután érkezett 6 nappal a beavatkozás után. Catherine a kertben ült, és a fák között süvítő szelet nézte, amikor megszólalt a telefonja. Meglátta a kórház számát a képernyőn, és az egész teste kirázta a hideget. William bent volt a házban, amikor meghallotta a válaszát, a hangja hirtelen élessé és feszültté vált. Odament az ablakhoz, és az üvegen keresztül figyelte. A lány arca megváltozott, miközben figyelt. A szín elillant a szájából. Szabad keze felemelkedett, hogy eltakarja. Száj! Amikor befejezte a hívást, egy hosszú pillanatig tökéletesen mozdulatlanul ült, mielőtt felállt, és lassan visszasétált a házba. A folyosón találta Williamet. Természetes hangon beszélt. A kórház arra kérte őket, hogy azonnal térjenek vissza. Nem holnap, nem jövő héten. Azonnal. Catherine olyan szemekkel nézett rá, amelyek már tudták, hogy azt mondta, nem fogják ilyen gyorsan visszahívni őket, ha csak az eredmények nem rosszak, ha csak nem kell azonnal tenni valamit. William érezte a mozgást maga alatt, de erőt vett magán, hogy ne változzon. Megkérdezte a lánytól, hogy akarja-e, hogy vezessen. A lány bólintott. Csendben összeszedték a holmiukat, és anélkül, hogy bárkinek is elárulták volna, hová mennek, elhagyták a házat. Az út ezúttal hosszabbnak tűnt, pedig ugyanazon az útvonalon mentek. Minden piros lámpa egy örökkévalóságig tartott. Minden egyes fordulat közelebb vitte őket azokhoz a szavakhoz, amelyeket nem akartak hallani. Catherine szorosan összefont kézzel ült az ölében kifehéredett bütykei. William a szemét az úton tartotta, de a gondolatai máshol jártak a lehetőségek között, száguldozott, egy olyan istennel alkudozott, akire ritkán gondolt. Amikor megérkeztek a kórházba, egy nővér várta őket a bejáratnál. Végigvezette őket olyan folyosókon, amelyeket most már túl jól ismertek. Egy újabb rendelő. Újabb nehéz csend nehezedett rájuk, mint egy cipelhetetlen súly. Perceken belül belépett a szakorvos. Ugyanaz az orvos volt, aki korábban már beszélt velük. Az, amelyik óvatosan és kimérten beszélt. De ma valami más volt. Az orvos arca komoly volt. A mozdulatok lassabbak voltak. Papírokat fektettek közéjük az asztalra szándékos pontossággal. A szakember leült, és mély lélegzetet vett, mielőtt megszólalt. Ez az egyetlen lélegzetvétel mindent elárult Catherine-nek. A szíve olyan hevesen kezdett kalapálni, hogy a fülében is hallotta. Amit megállapítottak, az komoly volt. A szó pengeként lebegett a levegőben. Elég komoly volt ahhoz, hogy azonnali ellátást igényeljen. A szakorvos klinikai nyelvezettel kezdte magyarázni az eredményeket, ami túl tisztának tűnt a leírtakhoz képest. A rendellenesség nem volt jóindulatú, a sejtek rendellenesek voltak. A növekedési mintázat agresszív volt. Azonnali beavatkozásra volt szükség, műtétre volt szükség, valószínűleg további kezelésre lesz szükség. Szorosabb volt az időbeosztás. Napokon belül döntéseket kellett hozni. William világa összeomlott, miközben hallgatta. Minden egyes szó csapásként hatott. Igyekezett a tényekre koncentrálni, azokra az információkra, amelyekre szükségük volt a döntéshozatalhoz. De csak a mögöttes igazságot hallotta. Catherine rosszul volt, veszélyesen rosszul, és az idő nem az ő oldalukon dolgozott. Catherine küzdött, hogy megőrizze az erejét. Egyenesen ült a székében, keresztbe fonta a kezét, és az arca nyugodt volt. Kérdezett a műtétről, a felépülésről, a sikerességi arányról. Az első néhány percben nyugodt volt a hangja, de a magyarázkodás felénél valami eltört. Megingott az önuralmában. Könnyek kezdtek hangtalanul hullani az arcán. Légzése egyenetlenné vált. A mellkasára szorította a kezét, mintha fizikailag próbálná összeszedni magát.
A szakorvos megállt, és zsebkendőket nyújtott át neki az asztalon lévő dobozból. Catherine elvette őket. De nem tudta abba hagyni a sírást. William a nő keze után nyúlt, és szorosan megszorította. Teljesen tehetetlennek érezte magát. Semmit sem tehetett, hogy javítson ezen. Semmit sem mondhatott, amivel jobbá tehette volna a helyzetet. Csak leülhetett mellé, és nézheti a fájdalmát. A szakember időt adott nekik. Percek teltek el csendben, csak Catherine halk zokogása hallatszott. Végül az orvos folytatta részletesen elmagyarázva a műtéti beavatkozást, a kockázatokat. A legjobb és legrosszabb forgatókönyveket. Megbeszélték az időpontokat. A műtétet a héten belül kitűzhetik. Catherine könnyek között bólintott. Mindenbe beleegyezett. Milyen választása volt, William alternatívákról kérdezett, kevésbé invazív lehetőségekről, bármiről, ami megkímélhetné Catherine-t egy nagyobb műtét traumájától. A szakorvos gyengéd, de határozott volt. Ez volt az az út, amely a legnagyobb esélyt kínálta arra, hogy a halogatás csak roncson a helyzeten. Amikor a konzultáció végre véget ért, Catherine és William mappákat kaptak tele információkkal, amelyekre szükségük volt a beleegyező nyilatkozatok. A műtét előtti utasítások és a sebészeti csapat elérhetőségeinek áttekintéséhez. A kórházból olyan papírokat cipelve távoztak, amelyek nehezebbnek tűntek a kelleténél. A kocsihoz való visszaút csendben telt. William kinyitotta az ajtókat, és mindketten beszálltak, de egyikük sem mozdult, hogy bekapcsolja a biztonsági övet, vagy beindítsa a motort. A parkolóban ültek. Miközben a délutáni fény halványulni kezdett körülöttük. Sokban tértek haza. A ház ugyanúgy nézett ki, mint amikor elindultak, de most minden másnak tűnt. A gyerekek még iskolában voltak. Még volt néhány órájuk, mire bárki hazaér. Catherine kísértetként járkált a házban lassú és céltalan léptekkel. William követte, nem tudván mit tegyen vagy mondjon. Catherine végül elnézést kért, és bement a fürdőszobába. Csendesen becsukta maga mögött az ajtót. William a folyosón állt és hallgatózott. Először csend volt, aztán meghallotta a zokogását, az ajtón keresztül halk szívszaggató hangokat, amelyek késként hasítottak bele. Próbálta tompítani a zajt, próbálta visszafogni, de a férfi mindent hallott. A kezét az ajtóhoz szorította, és tehetetlenül állt ott. Be akart menni, de tudta, hogy a nőnek szüksége van erre a pillanatra egyedül. Lassan hátrált, és a hálószobájuk felé indult. Elgyengültek a lábai, szorított a mellkasa. Próbált nyugodt maradni, erős lenni, mindent egyben tartani a lány kedvéért, de a súly túl nagynak tűnt. William az ágy mellé rogyott a padlóra, hátát a matracnak támasztotta, fejét a kezébe temette. Könnyek hullottak a szeméből, vállai remegtek. Próbált lélegezni, de túl ritka volt a levegő. Túl terhelt volt, nem kezdte el leírni, mit érzett. Egy idő után Catherine kijött a fürdőszobából. Az arca vörös és feldagadt volt, de a sírást abba hagyta. Williamet a földön találta, és újra összetört a szíve. Oda lépett hozzá, és leült mellé. Egyikük sem szólt semmit. A nő neki támaszkodott, a férfi pedig átölelte. A hálószoba padlóján ültek kimerülten és megrendülten, úgy ölelték egymást, mintha az elengedésük teljesen összetörné őket. Minden megváltozott, és egyikük sem tudta, mit hoz a jövő. Amikor Catherine végre megszólalt, reket volt a hangja. A gyerekekről beszélt, hogy milyen fiatalok, mennyire szükségük van még rá, és a félelemről, hogy a műtét elszakíthatja őt tőlük. William csendben hallgatta, és még közelebb ölelte magához, mondván, hogy erősebb, mint hitte. Ragaszkodott hozzá, hogy együtt át fogják vészelni, még ha ő maga sem volt biztos benne. Megbeszélték az előttük álló napokat, hogyan mondják el a gyerekeknek anélkül, hogy megijesszék őket. Hogyan maradjanak őszinték, mégis gyengédek. Catherine bevallotta, hogy egyetlen pillanattal sem tudna megbirkózni. William megígérte, hogy nem kell. Ahogy a sötétség leszállt, körülöttük egymáshoz dőltek, és egyetlen közös erővel készültek fel a holnapra. Mindennel együtt fognak szembenézni. Egy újfajta erő. Catherine a hálószoba csendjében ült, kezeit szorosan összefonva az ölében. A ház mozdulatlannak érződött, szinte túl mozdulatlannak, mintha vele együtt bent tartaná a lélegzetét. Megpróbált tisztán gondolkodni, felkészülni,
az előtte álló napokra. Minden gondolatnak súlya volt, minden döntésnek súlya volt. Elképzelte a beavatkozásokat, a kórházi látogatásokat, a vizsgálatokat és a rájuk váró bizonytalanságot. A félelem ott motoszkált benne, de erőt vett magán, hogy mélyeket lélegezzen, megnyugtassa a szívét. Minden egyes eltelt órával egy kis elszántság erődöt épített magában kapaszkodva gyermekei. Nevetésük és bizalommal teli tekintetük gondolatába. Ez a gondolat lett a horgonya, a bátorság csendes forrása, amiről nem is tudott. William mindig a közelben volt éber és óvatos, minden mozdulattal megbizonyosodott róla, hogy minden szükséges dologgal megvan-e elégítve, mielőtt még kérte volna. Minden találkozót, minden telefonhívást, minden orvosi leletet kétszer is átnézett precízen és gondosan csinált. Nem volt hajlandó sokáig eltávolodni mellőle, még akkor sem, amikor a nő ragaszkodott hozzá. Hogy pihenjen. A szemében odaadást és kimondatlan ígéretet látott. Soha nem nézne szembe ezzel az üggyel egyedül. A férfi némán cipelte a saját aggodalmát. Gyengéd mosolyok és óvatos szavak mögé rejtve a melkasában lévő görcsöket. Jelenléte szilárd volt egy földelő erő, amire támaszkodhatott, amikor a világ bizonytalannak tűnt. A gyerekek már kimondása előtt érezték a feszültséget. Tekintetükben válaszokat kerestek. Kérdéseiket gyakran fel sem tették. Catherine érezte ártatlanságuk súlyát, ami emlékeztette arra, miért kell erősnek lennie. Minden pillanat a türelem és az elszántság leckéjévé vált. William feszülten figyelte őket. Óvva apró szíveiket a félelemtől, miközben Catherine-t támogatta. Együtt kezdték el megtervezni a következő lépéseket, minden apró lépés győzelem volt a bizonytalanság árnyéka felett. Időpontokat egyeztettek, döntéseket hoztak, a megszokott rutint módosították. Minden nap új kihívásokat hozott, de egyre növekvő egységet is Catherine és William között. A félelem megmaradt bennük, de már nem irányította őket. Helyét egy csendes erő váltotta fel, amely a szeretetből, a bátorságból és az elszántságból született. Hogy együtt nézzenek szembe minden megpróbáltatással. Minden előrelépés, bármilyen kicsi is volt, a kitartásuk bizonyítéka lett. Egymás mellett megtanulták cipelni a terhet és a reményt. Egyaránt egymásban olyan erőt találva, amelyet korábban egyikük sem ismert készen arra, hogy bátran szembenézzenek az ismeretlennel.